28 éve, 29 éve dolgozom a szakmában, úgyhogy sok meglepetés nem ér, de mégis. Hát mégis vannak újdonságok, és akkor nyilván, hogy az ember meglepődik, és megpróbálja használni ezeket a új gépeket, felszereléseket. Az előadás témája piezosebészet volt. A piezosebészet pont az előadásomban szerepelt, hogy már 1953-ban volt erről cikk, úgyhogy azóta sokan emlegetik, hogy 10 éve találták föl, meg 12, meg ki a feltalálja. Igazán nincs új a nap alatt, tehát ennek a technikája ugye a hétköznapokban is használt, és ez már megvolt. De szájsebészeti alkalmazása tényleg új. Tehát és ennek a tapasztalatairól beszéltem. Ugye nekem az utolsó 20 évben, amikor ezek a szájsebészeti és az eszközök fejlődtek, részem volt az időt végigélni, ugye, meg remélem még egy pár évig, és ebben az időszakban szembesültem az összes újdonsággal, így ezzel a piezosebészettel is, és ajánlottam a hallgatóságnak, mert hasznos dolog. A páciens számára kellemesebb, kevesebb a rövidebb a gyógyulási idő, kevesebbet dagad, pontosabban lehet dolgozni vele, variábilis fejekkel használatos, tehát és sok mindenre. Aztán előadásban kitértem arra pár dologra, amire nem használható, de gyakorlatilag a mindennapos szájsebészetben, dentalizálásban abszolút ideális.